Sziasztok! Megnézzük az ikerlángokat, hogy mi újság velük. Az én értelmezésem szerint ikerláng egy férfi és egy nő kapcsolata, csak és kizárólag, nincs más variáció benne. És az ikerlángok az én tudásom szerint, ahogy így nevezzük, azért találkoznak, hogy egymás segítsék a lelki fejlődésben, a lelki-szellemi fejlődésben, hogy minél előbb visszakerüljenek oda, ahol ők biztosan egymással lesznek, ahol ők biztosan egyesülhetnek, és általában az egyik fél az, aki fejlettebb, vagy előbbre jár ezen a szellemi fejlődési úton, és akkor ő az, aki segít a másiknak, aki mondjuk visszajön érte, bevárja, de ehhez már egy nagyon fejlettnek kell lenni, és valahol ott a mélyben motoszkál benne a fejlettebb szellemiségében az, hogy ő keres valamit, nem biztos, hogy tudja, hogy mit keres, és amikor így ők találkoznak, akkor a két lélek felismeri egymást, és onnantól kezdve ők biztosan tudják, hogy mi valami dolgunk van egymással, bár fogalmuk sincsen, hogy mi lehet. Nagyon sokan vannak, akik így keresnek meg, és mondják el azt, hogy már az őrület határán állnak időnként, mert annyira nem tudják, hogy mi ez. Aki ilyen helyzetben van, megnyugtatom, hogy igen, van ilyen, és van rá értelmes magyarázat, van rá kiút, nem azt mondom, hogy könnyű, de van. És hogyha az ember elkezd ezen dolgozni, akkor egy idő után el lehet jutni oda, hogy megérti, elfogadja, közben pedig tudatilag és szellemileg fejlődik, és onnantól kezdve, amikor ez elindul fölfelé a fejlődésben, még följebb a szellemileg fejlettebb személy, akkor egyrészt húzza magával a másikat, másrészt pedig már nem fog annyira fájni. Vagy lesznek még akkor is nehézségek, de már nem az a elképesztően mély fájdalom, mint kezdetben, amikor az ember nem tudja, hogy mivel áll szembe, csak nagyon-nagyon-nagyon viharos. Na, megnézzük akkor, hogy áll az ő kapcsolódásuk. Jó? Tehát, hogy ugye ennek különböző szakaszai vannak, ahogy én tudom, és megnézzük, hogy most hol tart ez a kapcsolódás, amelyiknek az energiája itt most megjelenik. Tehát ez az ikerláng kapcsolódás hol tart? Úgy tűnik, hogy a férfi részéről nagyon sok gondolat van hogy körül, hogy miért találkoztak, ennek nincs értelme, ez így, szóval nincs, tehát nem áll neki össze a kép, egyszerűen olyan, mintha ő most érkezett volna abba a szakaszba, hogy ebbe bele lehet őrülni, hogy ez a kapcsolódás, ez micsoda, hogy ebben belebetegszik az ember, megőrül, próbálja hátha hagyni, és mégsem sikerül. Tehát amikor úgy látom, hogy itt most a férfi részéről legalábbis ilyet él meg, vagy ilyet mutatnak a lapok, amit ő próbál ignorálni, és mégis ez történik, de akkor itt a kevés pénzre kérnék szépen. Úgy tűnik, hogy
azért is próbálja ezt ignorálni, mert jelenleg nem nagyon van kontaktus a személyek között, bár mindketten szeretnék, és mindketten nagyon vágynak rá, viszont valahogy ez a jelenlegi körülmények között ez nem nagyon működik, mert hogy valami nagy változás van éppen folyamatban. Tulajdonképpen a jelenlegi energiák is pont ennek segítenek, hogy ilyen nagy változások történjenek, és az az igazság, hogy az én véleményem szerint, amikor az égiek tehát mielőtt leszületnek a felek, ők megkötik ehhez a szükséges lelki szerződéseket, amit életfeladatnak is lehet nevezni, és az égiek ennek a szerződésnek a betartásáról gondoskodnak, és tulajdonképpen nem mindig kellemesek ezek az égi szerződések, és ez is egy olyan pillanat, amikor éppen azt élik meg a felek, hogy nem éppen kellemes ez a szerződés. Na, akkor látogatásra kérek szépen. Nincs látogatás, itt is azt erősítik meg, hogy jelenleg nem nagyon van kapcsolódás, viszont ami látszik, hogy azért lélek szinten megy a kommunikáció, és ahogy az előbb mondtam, de egy ilyen kapcsolódásban a felek, ami után már találkoztak először, akkor onnantól kezdve közöttük ez az energetikai kötelék megvan, és folyamatosan megy át az információ, amit az egyik tanul, azt a másik is megkapja, az ő saját tudás szintjének megfelelően feldolgozza, akkor is, hogyha nincs találkozás. És itt ez a lényeg, és meg az is, hogy ugyanazokat a dolgokat élik meg, tehát nem azt mondom, hogy mindenki elhagy 5 forintot, tehát nem ilyen, hanem például a veszteség élményt kell megélnie, az, hogy mit tudom én, a szülők így vagy úgy bántak vele, és ennek hatására ugyanaz a mintát élték meg. Tehát nem az esemény maga ugyanaz, hanem amit ezáltal ők megéltek, az ugyanolyan mintára, tehát ugyanarra hasonlít, csak más körülmények között. És általában nagyon különbözőek korban is, társadalmi szinten is, mindenféle szempontból. Nagyon különbözőek ezek az emberek, és igen, láng az csak az lehet, akik találkoztak. Tehát amíg nincsen meg a konkrét találkozás, az, hogy most én valakivel e-mailezek, meg levelezgetek, az még nem feltétlenül láng. Lehetséges, hogy jól tudok a másikkal kommunikálni, meg hasonló a nézőpontunk, de az nem feltétlenül jelenti azt, hogy ikerláng. Az lehet egy akármilyen kapcsolódás, de nem ez, amiről én beszélek, ez onnantól kezdve működik, amikor ők már kontaktusba kerülnek, és tehát legalább olyan szinten, hogy megfogták egymás kezét, valahogy akkor onnantól kezdve ez elkezd így, tehát a lelkek felismerik egymást a találkozáskor, és amikor megfogják egymás kezét, akkor megtörténik a testi kontaktus is, ilyen értelemben, és akkor én kezdve már úgy nagyon is működik ez az energiaszál, ahol aztán jön és megy az információ, a tanulás, a tudás, átadás, mert hogy az a cél, hogy ők szellemileg, lelkileg fejlődjenek, és akkor, ha az egyik elkezd ezen dolgozni, akkor bizony haladnak előre, de megnézzük a tolvajt, hogy mi az, amit maguk mögött kell hagyni, illetve mi az, ami hátráltatja őket.
Hát bizony nagyon sok esetben a szülői, a családi minta, amit az előbb mondtam, a hozott családi minta az, amit nekik hát nem könnyű feldolgozni, de ahogy mondtam, ők tulajdonképpen mind a kettő ugyanazt tapasztalja meg, csak más események kapcsán, a mélységekben hasonló megéléseik vannak, hasonló traumaként él bennük, és akkor ez így azért lehet egy feloldani, mert hogy ugyanazt kell oldani. Na és a betegségre is kérek. Hát itt az okozza a legnagyobb gondot, hogy vannak ezek a hirtelen fellángolások, aztán meg az eltűnés, a nem jön össze, tehát hogy itt túl nagy az érzéseknek az amplitúdója, nagyon magasan lángol, nagyon mélybe tud menni, amikor az ember elszomorodik, nagyon erős az egymáshoz való kapaszkodás, kapcsolódás energiája, és ez okozza náluk ezt hát mondjuk így, hogy nem kellemes dolgokat, de megnézzük, hogy akkor ők hogyan gondolnak egymásra, kettőt kérek, hogy hogyan gondol egymásra ez a két személy, kettőt először a férfi, hogy gondol a nőre, arra vagyok kíváncsi, hogy a férfi hogyan gondol a nőre, és a nő hogyan gondol a férfira. No, hát itt azt látom, hogy a férfi olyan, minthogyha ő úgy gondolná, hogy itt a kettejük között van egy nagyon tartós megállapodás, vagy legalábbis arra emlékezteti, és a női részről pedig ő úgy gondolja, tehát itt valamelyik őknek mintha lenne kapcsolódása, és a női fél, amikor a férfira gondol, akkor az jut eszébe neki, hogy a kettejük találkozása ezt a meglévő kapcsolódást, ezt így ebbe bezavar, és ez nem kellemes. Na, de megnézzük ezt a házat a férfinál, mit jelent itt, mit tudhatunk meg arról, és a levélről is. Azt gondolom, hogy a férfi úgy éli meg, hogy a nővel való kapcsolódása egy nagyon értékes kapcsolódás, és mintha már nagyon régóta ismerné, tehát ez a régről ismerem, és nagyon értékesnek tartom, és lehetséges, hogy ő valahogy ezt a mélységet úgy éli meg, hogy tényleg, mintha már 1000 éve ismernénk volna, vagy hogyha kicsit vallásosabb, vagy úgy értem, hogy ilyen spirituálisabb, akkor ő azt gondolja, hogy akkor az égieknek ehhez köze van, bár nem mindig úgy éli meg ezt az egészet, hogy ez kellemes, időnként hát azt gondolja, hogy ezt a beteges vonzódást, ezt a beteges kapcsolódást jó lenne már hátrahagyni, és jó lenne, hogyha valami más történne, de mindenképpen azt gondolja, hogy ez egy nagyon-nagyon értékes a nő az ő számára. És akkor itt most a házasságra kérek szépen még, hogy gondol a női fél a férfira, és a látogatásra is kérek. Hát
mint ahogy mondtam, az egyikőknek biztos, hogy van meglévő kapcsolata. Még azt is megkockáztatom, hogy teljesen hivatalos, esküvővel megpecsételt kapcsolata van, amelyiknek a mindennapjait élik, és ehhez társult be a harmadik félként, vagy a férfi, vagy a nő, tehát itt most ezt így nem nevezném meg, viszont ez az ő találkozásuk, ez a női fél részéről is nagyon felkavaró, és úgy éli meg, hogy nagyon sok nehézség és akadály van kettejük között. Aki mostanában kapcsolódik be így az Ikerláng videók nézésébe, azoknak elmondom, hogy az én tapasztalatom szerint több fokozata van a nehézségeknek egy ilyen Ikerláng kapcsolódásban. Vannak, akik mind a ketten, ez a legnehezebb fokozat, hogy mind a ketten párkapcsolatban élnek, nagyon nagy anyagi különbséggel, nagyon nagy iskolázottságbeli különbséggel, társadalmi különbséggel, és mind a két családban kisgyerekek vannak, és mivel mondom, hogy az anyagi különbség az egyik helyen a mindennapi megélhetés és problémát okoz, a másiknál pedig a jólét, tehát itt rengeteg olyan feltétel van, ami nehéz, nehezítő, na ez a legnehezebb variáció, ja és még a korkülönbség, amit nem mondtam, hogy általában jelentősebb a korkülönbség, nem a 20 évre mondanám. Tehát ezek nem azt mondanám, hogy 20 év körüli korkülönbség van, attól kevesebb. Azt én más kategóriába sorolom a 20 évet, de minden esetre olyan korkülönbség van, ami már nem általában véve nem tartunk egészségesnek, inkább így mondom, szokás szerint a szokásoknak megfelelően, de nem egy olyan ilyen 20-30-40 év, mint ahogy így lehet látni néhány celebnél, hanem zavaró, inkább így mondom, hogy zavaró korkülönbség van, tehát hogy így ez is jellegzetessége, és ez attól függ, hogy milyen nehézségekkel néznek szembe, hogy hányadszorra próbálják megóvni ezt a szellemi fejlődést. Amikor elsőre próbálják, akkor még viszonylag, tehát az elsoroltak közül talán egy-kettővel szembesülnek, és minél többször próbálták és sikertelenül ezt a megfejlődést, annál nehezebb, vagy annál több nehezítés van benne. Ez például egy horoszkópból nagyon jól látszik, hogy hányszor kísérelték már meg, ebből is az is látszik, meg az is látszik, hogy mennyire, vagy mi az, amin kellene dolgozni, de mindenképpen amin kell dolgozni, az a hitnek az erősítése, tudatszintemelés, és ehhez belső gyermekmunka, mindenféle oldás és karmatisztítás, tehát ezek azok, amiket kell csinálni, és mint ahogy mondtam, minimálisan elégséges, ha az egyik fél csinálja, az lenne a jó, hogyha mind a ketten csinálnák, mert akkor azt gondolom, hogy akkor van esély arra, hogy még ebben az életben ők elérjék azt a szintet, hogy ők kapcsolódhassanak, mert hiszen az lenne a cél. És az isteni időzítés az akkor működik, amikor elérik a minimális célokat. De ha nem érik el, akkor csúszik az isteni időzítés is. Na, és akkor megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt, mert láthatóan hasonló gondolataik vannak, mindkettőnek nagyon értékes ez a kapcsolódás,
és akkor megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt. Kettőt kérnék szépen megint mindegyiktől. Először a férfitől kettőt, hogy mit érez a nő iránt, milyen érzései vannak, és a nő a férfi iránt. Hát láthatóan fejben van mindkét fél. A férfi úgy gondolja, hogy ez egy beteges kapcsolódás, lehetséges, hogy nem tud, vagy nem hallott még erről, hogy van ilyen, hogy ikerláng, ez nem hétköznapi, nem tud vele mit csinálni. A gondolatra kérnék szépen. És a betegségre is kérek. Annyira újszerű számára, viszont mivel hogy titokban van tartva, titokban történnek itt a dolgok, és a háttérben ott van a meglévő párkapcsolat, ezért hát a távolságtartás is van közöttük, vagy legalábbis érzelmileg, vagy fizikailag valamelyik a kettő közül. Lehetséges, hogy itt a férfi érzékeli, hogy a női fél az nehezen éli meg, fájdalmasnak éli meg ezt a kapcsolódást, vagy azt, hogy kettejük kapcsolódtak, vagy az, hogy például régen találkoztak, de az látszik, hogy ez neki fejtörést okoz, hogy mit csináljon ezzel. És akkor itt tapasztalatból mondom, hogy nem jó ötlet a másikat felvilágosítani, amikor olyan nagyon alaposan, inkább így mondom. Ha kérdi, hogy tudod-e, hogy mi ez, vagy te utána jártál-e már, hogy mi ez, akkor lehet mondani, hogy igen, van egy ilyen, te hogy már olvastál róla. Nem biztos, hogy meg kell nevesíteni, hanem hogy van egy ilyen lelki kötődés, és ez feladattal jár, de hát ez és akkor nem kell nagyon úgymond elkezdeni tanítani a másik felet, mert ő neki el kell jutni oda, hogy ő akarja ezt tudni, és akkor ő mindig fog kérdezni, úgyhogy ezt így javaslom mindenkinél, hogy nem kell ezt erőltetni, hogy ő is tudja. Nem viszi előbbre a kapcsolatot. A női félnél láthatóan zavarja őt, hogy a férfi úgy éli meg, hogy amit itt is látszik, hogy azon gondolkodik, hogy itt azért szakítani kéne, meg jó lenne ezt így abba hagyni, mert ez így nem teljesen kerek. De akkor nézzük a bosszúságot. És az özvegy férfit is. Hát igen, mert hogy itt az otthoni szokások, azok, amik, ahogy a nők, mint ahogy mondtam az előbb is, hogy lehetnek olyan nagyon nagy eltérések a kettőjük életvitelében, ahonnan jönnek, és az nagyon eltérő is lehet, és ez megriaszthatja mindkét felet. De úgy látom itt a férfit inkább, hogy őt inkább megriasztja ez, és lehetséges, hogy már elértek abba a szakaszba, itt most úgy látom, hogy már nem segíti őket a sors, mert hogy úgy olyan dinamikát fedeztem fel, hogy egy bizonyos szintig támogatja az élet őket, hogy ez kialakuljon ez a nagy mágnes kettejük között. És aztán a következő dinamikai szakasz az, amikor meg azt mondják, hogy jó, akkor szét vagytok szedve és fejlődjetek. És itt olyan, mintha ezt érzékelném belőle, hogy a sors nem támogatja ez a kettejük dolgát, mert hogy
elérkezett az, hogy akkor ideje fejlődni, az, amit az előbb mondtam, hogy el kell kezdeni önmunkázni, és minél inkább halad előre valaki, annál inkább, annál hamarabb érkezik el a következő dinamikai szakasz, amikor tesztelik azt, hogy na, lássuk, mire mentetek, mennyire fejlődtetek, hogyha összeengedünk benneteket, mit kezdtek a szabadsággal, és ezzel lehet gyorsítani, hogyha az ember csinálja ezeket a dolgokat, de úgy látom, hogy ők itt tartanak még. Hát az ugye arról nem kell beszélni, hogy érzéseknél, hogy itt teljesen, hogy közöttük teljesen nagy az összhang, a szeretet, az már látszott korábban is. Na de megnézzük, hogy hogyan alakul a kettőjük kapcsolata a következő 1-2 hétben. Erről mit tudhatunk meg, hogyan alakul ez a kapcsolódás a következő 1-2 hétben. Mit tudhatunk meg ennek a kapcsolódásnak a dinamikájáról? Hogyan változik? Nem az látszik, hogy nagyon fognak találkozni, tehát, mint mondtam, ők most a szétválasztás időszakában vannak, és középen is ott van a kevés pénz, tehát, hogy így nem biztos, hogy túl sok találkozás, túl sok kommunikáció lesz, viszont ez azt is mutatja nekem, hogy minthogyha akikre ez most jellemző, itt kezdeni a női fél legalábbis megérteni és elfogadni, és innen ebből kifolyólag a fájdalmai is elkezdenek csökkenni. Na és akkor a kevés pénzre kérek. Hát mert itt tekintettel van erre a kapcsolódásra, mondtam, hogy vagy egyiknek, vagy mindkettőjüknek van meglévő kapcsolata, és így gondolatban átgondolják azt, hogy hogyan is lehet ezt megvalósítani, és legalábbis ésszel belátják, hogy azt az őrült, kezdeti őrült energiát, vagy megnyilvánulást azt úgy nem lehet folytatni, és akkor a szomorúságra kérnék szépen. Hát bizony, mert itt külön vannak választva, találkozás se nagyon van, akadályoztatva. Aha, mi ez a nagy változás itt? Hát félelmek tehát hogy így azt hiszem, ők még abban a szakaszban vannak, hogy félnek attól, hogy elszakadnak egymástól, félnek attól, hogy mi lesz. Ez az elején van, és mint mondtam, hogy ha elkezdesz dolgozni, vagy elkezd magán dolgozni az egyik fél, a tudatosabb fél, akkor eljut egy olyan szintre, amikor már ezek a félelmek, hogy a másikat elveszítem, meg mi lesz velünk, meg nem lehet így csinálni, az majd értelmet veszíti, ezek a félelmek. De ez a tudatosság fejlődésének a következménye lesz, és nem most van itt még, most még az látszik, hogy ilyen félelmek vannak, főleg mert, hogy nincs találkozás, nem jönnek össze a dolgok, kiderülnek olyan jellemvonások a másikról, ami emberileg nehezen viselhető esetleg, és ez is félelmeket, bosszúságokat okozhat valakiben. De hát ez hozzá tartozik a fejlődési szakaszhoz, és a veszteségre kérlek szépen. De a vágyak nagyon erősek, ott vannak, nem lehet őket csak úgy lerázni, nem lehet őket csak úgy kidobni az ablakon, és
itt azt mutatják a lapok, hogy bár nincsen találkozás, de az a remény, hogy ez újraindul, és hogy lesz folytatás, ez mégiscsak a lelki-szellemi fejlődéshez vezeti, legalábbis a női felet, és ez a célja tulajdonképpen. És akkor innentől kezdve az, amiért ez az ikellán kapcsolódás létrejött, az teljesül, és ez így nagyon-nagyon-nagyon jó. És remélem, hogy ezt annak ellenére, hogy abban a szakaszban még elképesztő fájdalmakat él meg mindkét fél, őrület határáig tud menni, amikor így belegondolnak, hogy el kell válni a másiktól, de ehhez kell az elengedés technika, és akkor azzal dolgozni, hogy segítsen, hogy ez a irgalmatlan fájdalom, meg rossz érzés, az legalább olyan szintre tompuljon, hogy lehessen élni a mindennapokat, és utána majd a következő szakaszban. Hát szóval, hogyha valakinek ilyen kapcsolódása van, akkor szívesen beavatom még a többi részletbe, meg hogy honnan lehet ezt így konkrétan tudni, azt is a beszélgetéseknél beszéljük meg, és amennyire tudom, segítem, hogyha kéri valaki, akkor ezt a folyamatot, mert hogy itt azért van menet közben egy csomó minden, még majd jönnek dolgok, és amivel szembesülni kell, és nem kellemesek, tényleg nem elsőre, de én miután már ez egy csomó mindent ebből végigcsináltam, ezért tudom azt mondani, hogy van egy kellemesebb időszaka is, amikor ott van azt a szeretet, és már nem ilyen fájdalmakkal éljük meg a másik hiányát, mert mindkét félnek el kell jutni egy szintre, mint ahogy mondtam. Úgyhogy szeretettel várok mindenkit egyéni konzultációba is, karmaoldásra is, belső gyermekgyógyításra is, elengedés technika tanulásra is. Ezek mind-mind nagyon is fontosak, és én ezt mind végigcsináltam, onnan tudom, hogy ezek mind segítettek nekem, és ezt osztom meg veletek, hogyha kerestek, és ezt köszönöm, hogyha ilyennel megkerestek, köszönöm, hogyha megírjátok kommentbe azt, hogy mit gondoltok, milyen tapasztalataitok vannak, ezt mind-mind, és én igyekszem úgy segíteni, hogy ne csak a nagy lózunk szövegekről beszéljünk, hanem technikákkal, és tényleg elviselhetőbbé tenni ezt az egészet, meg lekötni a figyelmet is, hogy önmunkával. Úgyhogy ha ezzel kapcsolatosan is megírjátok a véleményeteket, azt is köszönöm, és a lájkot és feliratkozást is, azzal pedig a csatornát tudjátok támogatni, meg a kommentekkel is. A csatornát tudjátok támogatni, meg azokat, akiknek erre esetleg szükségük van, és akkor így a számítógép, a YouTube számítógépe az föladja nekik, akinek erre szüksége van, talán annak is. De amíg nem találkozunk, addig viszont mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!